feljön a nap, amíg hat az anyag, amíg veled iszom a hegedűs, addig húzza. Amíg feljön a nap, amíg hat az anyag, amíg veled iszom, ez a buri nagyon durva. Amíg feljön a nap, amíg hat az anyag, amíg veled iszom a hegedűs, addig húzza. Amíg feljön a nap, amíg hat az anyag, amíg veled iszom, ez a buri nagyon durva. Amíg feljön a nap, amíg hat az anyag, amíg veled iszom a hegedűs, addig húzza. Amíg feljön a nap, amíg hat az anyag, amíg veled iszom, ez a buri nagyon durva. Amíg feljön a nap, amíg hat az anyag, amíg veled iszom